Havas Henrik, Almási Kitti, szeretők, hálószobatitkok férfi és női szemmel, kiszolgáltatott szerelmesek, akik mindent megadnak a párjuknak, és közben tudják, sosem kaphatnak viszonzást. Számítónők és férfiak, akik eszközként használják a szexualitást, hogy mindent megszerezzenek maguknak az életben. Emberek, akik a fájdalomtól való félelmükben úgy döntenek, hogy a nagy ő helyett inkább bebérik alkalmi partnerekkel. A legtöbb embert megkísérti élete folyamán, hogy titkos románcba bonyolódjon valakivel. Vajon mitől tűnik sokak számára annyira vonzónak a tiltott gyümölcs, hogy bármit hajlandóak lennének feladni érte? Erre a kérdésre keresi a választ a cinikus, mindenre kíváncsi újságíró és az éles szemű pszichológus. Havas Henrik 14 nő történetét gyűjtötte össze, mert kíváncsi volt arra, miért érik be a szerető szerepével. Az általa feltett kérdésekre a téma ismert szakértője, doktor Almási Kitti felel. Havas Henrik előszava. Almási Kitti előszava. Első fejezet. Matrix. Második fejezet. Online off srác. Harmadik fejezet. Hiteles másolat. Negyedik fejezet. Túl szexi lány. Ötödik fejezet. A megszállott. Hatodik fejezet. Egy devotella feljegyzései. Hetedik fejezet. Egzotikus kaland. Nyolcadik fejezet. Még egy esély. Kilencedik fejezet. Svájci férjel itthon. Tizedik fejezet. The Great Pretender. 11. fejezet. Találkozása kaméleonnal. 12. fejezet. A logisztika hercegnője. 13. fejezet. Drága kaland. 14. fejezet. Ó, Mr. Alkohol. Utószó. Havas Henrik előszava. 2001. szeptember 11-e délután 4 körül épp az irodámban tartózkodtam, és diktafonra vettem annak a harmadéves joghallgató lánynak a szavait, akit 56 éves szeretője rendszeresen megalázott, sőt meg is vert. A lány gyönyörű volt, a szeretője viszont, az ő elmondása szerint nem csak agresszív, de csúnya is. Ömlöttek a lányból a szavak, a szeme közben végig könnyes volt. Megmutatta a testén a kék-zöld foltokat. Aztán megszóljalt a mobilom. A tévéből telefonált egy barátom. Kapcsolt be a CNN-t, lehet, hogy kitört a harmadik világháború, mondta. Leállítottam a diktafont, és döbbenten bámultam a képernyőre. Lángokban állt a World Trade Center. Mondtam a lánynak, milyen hihetetlen, tavaly még fenn voltam az egyik torony tetején, és most talán össze is dől. Nem sokkal később a tornyok valóban leomlottak. Őrület! Lehet, hogy tényleg kitört a harmadik világháború? A lány ekkor megérintette a karomat, elém csúsztatta a diktafont és megkérdezte. Nem folytatjuk? Csak néztem a tornyok romjait, aztán meg a lányt, aki újra elsírta magát. A Szeretők első változata 2002-ben jelent meg. Aztán 10 évvel később, 2012 tavaszán megkeresett egy fickó, hogy itt Magyarországon is folytatni akarja az amerikai üzletét. Online elérhetővé tesz különböző sikerkönyveket, és az én könyvemet, a Szeretőket is szeretné megkapni. Nagy fantáziát nem láttam benne, de úgy voltam vele, miért ne. Amíg a szerződés részleteit tárgyaltuk, megkérdezte, miért nem írok még egy könyvet erről a témáról, ha már az első ekkora siker volt. Amikor Amerikából hazajött, őt meglepte, hogy Magyarországon egy ilyen téma érdekes lehet. Ő azt gondolta, hogy ez egy prűd ország. Akkor én is elgondolkodtam. Tényleg, miért is ne lehetne írni egy új könyvet erről? Hiszen közben eltelt 10 év, és a téma tényleg örök. Elgondolkodtam, hogy kijöhetne-e belőle bármi újdonság. Vajon egy társadalom életében 10 év számít valamit? Vajon a nők életében voltak olyan változások, ami miatt érdemes újra foglalkozni ezzel a kérdéssel? Aztán egy nem olyan régi élményem meggyőzött arról, hogy igen. Interjút adtam egy lapnak, és a riporterlány bemutatkozáskor megjegyezte, hogy egykor ó is az én tanítványom volt. Egy nagyon helyes, 30 körüli lányról volt szó. Láttam rajta, hogy nagyon rossz hangulatban van. Valami nem oké nála. Amikor kikapcsolta a diktafont, megkérdeztem tőle, hogy mi újság vele? Elmesélte, hogy egy ideje már nagyon szeretett volna férjhez menni és gyereket szülni. Talált is egy férfit, aki úgy tűnt, tökéletesen megfelel a célra.
Jóképű, jó felépítésű, szórakoztató pasas volt, akivel el lehetett menni színházba, kirándulni, társaságban udvarias volt és humoros. Tipikusan egy olyan férfi, akiről azt képzelte, együtt lehet vele élni, lehetne ő a gyerekei apja. 2008-ban beütött a gazdasági válság. A férfi autókereskedő volt, a nyakán maradt az egész készlet, amit leelőlegezett, aztán a bank elvitte az egészet. Ez az életvidám ember onnantól kezdve csak otthon ült, rosszkedvűen, inni kezdett, és nem lehetett kimozdítani ebből az állapotból. Nem ivott túlságosan sokat, nem lett agresszív, csak épp depressziós. Ráadásul egy elvált férfiról volt szó, akinek 2 gyerek után kell fizetni a gyerektartást, az úszást, a vívást, az angolt, a különórákat, a zongorát. Egy idő után már nem tudott fizetni, a felesége meg, akivel addig egészen tűrhető volt a kapcsolata, elkezdett ügyvéddel fenyegetőzni. A volt tanítványom azt mondta, hogy ő már nem tud mit tenni. Csak aggódik, szomorú, és közben azon gondolkodik, Jézus Mária, ehhez az emberhez menjek én hozzá? Ennek szüljek gyereket? Hiszen teljesen alkalmatlan rá. Pedig nem volt mindig ilyen. A lány ekkor elsírta magát, és még hozzátette, el kellene, hogy hagyjam. Nekem nincs erre időm. Az a tragédia, hogy az eszemmel tudom, hogy el kellene hagynom, mert mellette elsüllyedek. De ha elmegyek, vele mi lesz? Mielőtt kiment az ajtón, még visszanézett. Nem kérdezett semmit, de benne volt a szemében a totális tanácstalanság. Azért döntöttem úgy, hogy mégiscsak írni kellene még egy könyvet erről a témáról, mert olyan dolgok történtek a világban, amelyek befolyásolják az emberi kapcsolatokat. Nem olyasmikről van szó, hogy lábszaga van, hogy büdös a szája, még csak nem is arról, hogy szőkehajszálat találtam a zakóján. Egyszerűen történt valami a világban, és ez a valami meghatározza az emberek mindennapjait. Ennek a könyvnek van egy nagy előnye, és egyben egy nagy hátránya is. Az előnye az, hogy az összes interjút az irodámban vettem fel, azaz egy teljesen steril környezetben, ami elősegítette, hogy a nők, akikkel beszélgettem, teljesen ki tudják kapcsolni a külvilágot, és a lényegre tudjanak koncentrálni. A nagy hátrány viszont az, hogy nem tudtam meg róluk, honnan jöttek, milyen a saját környezetük, milyen képek vannak a falon, őrzik-e még a gyerekkori babájukat. Legfeljebb a ruhájukból, a táskájukból, egy-egy gesztusukból következtethettem a társadalmi státuszukra, a környezetükre, mind arra, ami meghatározza az érzelemvilágukat. Esélyem sem volt arra, hogy megnézzem azt a lakást, ahol a szeretőjükkel találkozgatnak. Nem volt lehetőségem arra, hogy a másik féllel is beszéljek. Ha csak elkísérte volna őket, ha azt láthattam volna, ahogy elbúcsúznak, már abból sok minden kiderült volna. Egy igazi riporternek, ezt úgy értem, hogy én nem vagyok egy íróasztal újságíró típus, én általában ott dolgozom, ahol a dolgok történnek. Ezek nagyon árulkodó részletek. Itt viszont egy asztal mellett ültünk szemtől szembe, és csak is a lényegről lehetett beszélni, holott nem mindig a lényeg a fontos. Valójában az én dolgom nem más, mint hogy a történeteket a maguk kerekségében kihozzam az emberekből. Az már egy egészen más kérdés, hogy egy pszichológus vagy pszichiáter ezekből mégyen következtetéseket tud levonni. A riporternek nincs más dolga, mint dokumentálni azokat a dolgokat, amelyek megtalálhatók a világban. Én ennél soha nem törekedtem, és nem is törekedhettem többre. Az én feladatom az, hogy lekottázzam azt, amit a zenekar játszott. Hogy Beethoven süketsége hogyan hatott a műveire, azt meg fejtse meg Almási Kitti, az engem nem érdekel. Almási Kitti előszava. Amikor az előadásaimon szóba hozom a megcsalást, a féltékenységet, a hűtlenség témáját, mindig kipattan a hallgatóság szeme. Ez a téma valahogy bevonza az embereket. Egészen döbbenetes, hogy olykor mennyire fontossá tud válni, hogy legyen egy jó szerelmi kapcsolatunk. Pedig elsőre ez nem tűnik olyan alapvető problémának, mint például egy betegség vagy a nélkülözés. Mégis azt látom, hogy sokkal elemibb, elsöprőbb erővel hat az emberek életére, mint sok más szükséglet, mert ezt az érzelmeink befolyásolják.
Gondoljunk csak a rendőrségi statisztikákra, hány erőszakos bűncselekményt követnek el az emberek szerelemféltésből. Ha jön egy másfajta nehézség, előbb-utóbb össze tudjuk szedni magunkat, vagy segítséget tudunk kérni, de mindenképpen elég gondolkodni a megoldáshoz. Az érzelmeink, a szorongásaink olyan elementáris erővel söpörnek végig az életünkön, hogy a hatásukra pusztítóvá vagy önpusztítóvá is válhatunk. Ha két ember összekapcsolódik, ha átmenetileg egyé válnak, akkor azzal, hogy az egyik elmegy, teljesen ki tudja húzni a másik lába alól a talajt. Viszont amíg együtt vannak, azt érezhetik, hogy összefoghatnak, hogy együtt küzdenek meg a gondokkal. Nem véletlen, hogy számos ember lesz öngyilkos egy szakítás következtében. Hiába van mellettük a család, hiába szeretik őket, hiába sikeresek rengeteg olyan dologban, amire sok ember csak vágyik, ők mégis eldobják az életüket. Ezt sajnos én már kamaszkoromban megtapasztaltam egy barátom kapcsán. Ez azt mutatja, hogy az ilyen helyzetekben teljesen felborulhat a racionális gondolkodás, és a többi érték nem elég ahhoz, hogy meg tudja tartani az illetőt. Ahogy Havas Henrik is felvetette, az elmúlt évtizedben valóban sok dolog történt a társadalomban. A válság például számos ember életébe beleszólt. Ha valaki hirtelen tehetetlen, kilátástalan helyzetben találja magát, az nagyon súlyos következményekkel járhat. Ha egy nő hozzámegy egy férfihoz, akire támaszkodni szeretne, de ehhez képest azt éli meg, hogy nem csak hogy nem támaszkodhat rá, hanem még róla is neki kell gondoskodnia, neki kell tartania benne a lelket, ha eltűnik a kapcsolatból a jókedv, az energia, a szex. Nem nehéz kitalálni, mindez hová vezet. Ha felborul az egyensúly, mindenféle hiányérzet keletkezik az emberekben, amit mindenki egyéni módszerekkel igyekszik pótolni. Nagy változás, hogy mostanában egyre többen a szexet választják pótszernek. Régebben az volt a jellemzőbb, legalábbis én azt tapasztaltam, hogy a nők érzelmeket akartak, egy udvarlót, akivel beszélgethetnek, aki kedves hozzájuk. De érdekes módon manapság ez a rész, a beszélgetés már leginkább csak virtuálisan zajlik. A chat partnereiknek könnyebben megnyílnak az emberek, hiszen ők sokkal megértőbbek, elfogadóbbak velük, mint amire otthon számíthatnak. A nők szexuális partnerkeresésében én leginkább azt látom megnyilvánulni, hogy elkezdtek kiábrándulni. Sokan úgy érzik, hogy érzelmeket már úgysem kaphatnának senkitől, mert egyfelől kevés a megfelelő alany, másfelől ott van a férjük, aki lehetetlenné teszi az új elköteleződést, ugyanakkor elválni meg nem tudnak tőle, mert mi lenne szegénnyel nélkülük. Ezért azt hiszik, hogy be kell érniük egy olyan partnerrel, akitől legalább néha megkapják, ami jár nekik. Ebben a kérdésben ma már néha egészen férfiasan fogalmaznak a nők. Heti egyszer vagy havi egyszer. Mindenki a saját libidójának megfelelően megkapja azt a szex mennyiséget, amire már rá tudja fogni, hogy elégedett, mert ez legalább mérhető. Én nagyon ritkán találkozom egyébként olyan esettel, amikor ez valóban arról szól, hogy valaki kielégül, akár testi, akár lelki szinten, ahogy nincs felfutása sem ezeknek a kapcsolatoknak. Már elég régóta figyelem, hogyan viszonyulnak az emberek a szexualitásukhoz, ami csak megerősít abban, amit a szakirodalom is megfogalmaz, mindig az odavezető út a legérdekesebb. Ennek ellenére manapság az izgalmak, a várakozások és a vágyakozások teljesen elvesznek. Legtöbbször olyan szeretői kapcsolatokat látni, amelyek lecsupaszítva arról az 1-1,5 óráról szólnak, amíg megkapják egymástól az érintettek a testi élvezetet, és gyakorlatilag semmi lehetőségük nincs a töltekezésre. Nem véletlen, hogy újra és újra meg kell, hogy történjen, és az sem véletlen, hogy amikor valamiért kiesik a partner, könnyűszerrel pótolható. Mostanában már nem rakunk bele annyi energiát a kapcsolatokba, mint régen. Sokkal könnyebb és sokkal megszerezhetőbbé vált minden. Egy másik komoly változás az erőteljesen dübörgő emancipáció ezen a területen is. A nők és a férfiak aránya a hűtlenség terén egyre jobban közelít egymáshoz. A párjukat megcsaló férfiak száma nem sokat változott, legalábbis a legtöbb felmérés erre utal, a nőké viszont egyre emelkedik. Ennek számos oka van. Egyfelől az, hogy ma már nem feltétlenül borul meg a nő egzisztenciálisan, ha elveszíti a partnerét, másfelől pedig van ebben egyfajta kompenzáció, hogy ha már mi is megkaphatjuk, megtehetjük, nehogy már csak elszenvedjük. Ilyenkor a nők ezzel az olykor egészen erőszakos
megszerzem, ami kell típusú férfias hozzáállással bizonyos értelemben részben el is veszítik a nőiességüket. Számomra ezekben a történetekben az a legfontosabb, hogy megmutatják, hogy a nők is félrelépnek. Nyilván ez nem egy reprezentatív minta, de így is kiderül belőle, hogy vannak nők, akik ezzel a módszerrel próbálnak adaptálódni a megváltozott, kemény világhoz. Így kezelik a sérüléseket, amelyek a kötődés szintjén érték őket. Kijelentik, hogy szeretnék az érzelmeket félretolni, és csak az aktusokra koncentrálni. A partner helyett pedig bármikor jöhet egy másik, sőt, akár több is egyszerre. A lényeg, hogy ők legyenek azok, akik használnak, ne pedig őket használják. Pszichológiai szempontból ez azzal magyarázható, hogy kontrollálni akarják a helyzetet. Mindaz, amiről ebben a könyvben olvashatunk, sok emberben visszatetszést kelthet. De én azt hiszem, valójában ez a jelenség csak kétségbeesett próbálkozás, hogy a nők valamiképpen biztonságban érezhessék magukat ebben a teljesen szétesett világban. Hiszen mindenki biztonságra törekszik, és az érzelmek világa ebből a szempontból még érzékenyebb terület, hiszen sokszor a saját érzelmeinket sem tudjuk kontrollálni, nemhogy a másikéit. Ezért egyesek inkább megpróbálják egyszerűen kiküszöbölni az érzelmeket a kapcsolataikból. Tulajdonképpen minden történetben megjelenik egyfajta érzéketlenség, de megjelenik a sérülékenység is, az, hogy a főszereplők végtelenül szeretnének érzelmeket kapni, tartozni valakihez. Csak hogy rettegnek. Számomra ez a legfontosabb tanulsága ezeknek a történeteknek, hogy felnyitják az emberek szemét egy újfajta jelenségre, egy olyan női rétegre, amelyik kapálózva próbál megkapaszkodni, akár önsorsontó lépéseket is vállalva egy elképzelt biztonság reményében.